Kérlek, ne. Fáj a fejem, aludni szeretnék. Nem, ma igazán ne. Fáradt vagyok, pihenni szeretnék. Egy héten 3-szor. Hát neked semmi sem elég. Ha összeházasodunk, 3 gyerekünk lesz. Te honnan tudod ezt ilyen pontosan? Mert most anyáméknál vannak. Ahogy hazaértem a munkából, a feleségem szexi fekete-fehér neműben fogadott, 2 fekete bársonypántal a kezében, és azt mondta, kötözd meg, és azt tehetsz, amit csak akarsz. És? Hát megkötöztem, és idejöttem. A férjem úgy bánt velem, mint egy kutyával. Megverte önt? Azt nem, de azt akarta, hogy hűséges legyek. Tudod, Józsi, nekem már előtted is volt dolgom férfival. Nem probléma. Nekem is. Elnézést, de a pumpa nem ér el a kocsiig. Túl messze van, álljon közelebb. Elnézést, de a pumpa nem ér el a kocsiig. Na, meghúztak? Ketten is, de legalább megvan a jogsim. Mit csinál maga? Hogy lehet így vezetni? Nem tehetek róla, hirtelen elém ugrott egy fenyőfa, kikerültem balról, erre jobbról is oda termett egy, azt is... Két fel lehet kerülni. Pontosan így történt. Ez elég hihetetlenül hangzik. Ó, most már értem. Asszonyom, szerintem inkább dobja ki azt az illatosítót. Nos, asszonyom, felismeri a holttestet? Hát nem is tudom, talán ha a hangját is hallhatnám. Asszonyom, maga 5 gyalogos gázolt el, ez azért már sok. Miért, mennyi a megengedett? Az időpocsék egész nap a sobában gubbasztunk. De mit jelent az, hogy gubb? Elegem van az egészből! Sosem jössz haza időben, éjszakára is kimaradsz! Megcsalsz fűvel, fával! Most már abban sem vagyok biztos, hogy te vagy a gyerekeink apja! Nos, hölgyem, hogy tetszik a frizura? Tetszik, de hátul nem lehetne egy kicsit hosszabb? Elegáns szandit szeretnék venni lapos sarokkal. Mihez óhatja viselni? Egy alacsony, de igen gazdag úrhoz. Kati elmondta, hogy te elmesélted neki azt, amire megkértelek, hogy el ne árult senkinek. Pedig megmondtam neki, hogy ne szóljon neked róla. Igen? Akkor el ne áruld neki, hogy elmondtam, hogy ő elmondta. Halló, segítsenek kérem, tűz ütött ki a lakásban. Értem. És hol van az a tűz? Hát a konyhában, meg már az egyik szobában is. Igen, értem, de hogy jutunk oda? Miért az a nagy piros autójuk már nincs meg? Miért álltunk le? Benzin nélkül maradtunk. Hú, de okos vagy! Én biztos tovább vezettem volna. Here we are, room 222. Perfect, let's get inside. Nice room. 2 rums to room 222. Taram-taram-tam-tam-tam. Anyáddal szórakozzál el. Hozhatok még valamit, uram? Nem, köszönöm. És valamit a feleségének? Nem rossz ötlet. Legyen szíves, hozzon egy képeslapot. Régen szigorúbbak voltak az erkölcsi normák. Én annak idején nem feküdtem le a feleségemmel, csak a házasság után. És te? Nem tudom, nem emlékszem. Hogy is hívják a feleséged? Bocsánat, hölgyem, a feleségem itt van valahol az áruházban, de sehol sem találom. Beszélgetne velem pár perc? Miért? Mert ahányszor elkezdek társalogni egy fiatal nővel, a feleségem pár percen belül mindig megjelenik. Doktornő, kérem, segítsen rajtam. Az a bajom, hogy nem tudok kontaktust teremteni a nőkkel. Foglaljon helyet. Maga jóképű, kisportolt, elegáns férfi. Mit gondol, mi lehet az oka annak, hogy nem találja meg velük a hangot? Mit tudom én? Ezt neked kell tudni, te hülye, ostoba ribánc! Van egy jó és egy rossz hírem. A rossz az, hogy a bal lábát vágtuk le az üszkös beteg jobb lába helyett. És akkor mi a jó hír? Az, hogy a jobb lába szépen gyógyul.
Nézzétek, milyen szépen mosolyog. Hát nem édes? De a fiad nem is mosolyog. Én nem a kölyökről, hanem a nővérkéről beszéltem. Régóta ismeri a pszichiáter urat? Igen. Maga is mániákus depresszióval jár hozzá? Nem, én villamossal. Na, segítettek az újfajta tabletták a feledékenység ellen? Milyen tabletták? Doktor úr, segítenie kell, teljesen kikészít a feleségem, minden este elmegy otthonról. Értem, meséljen még. Elmegy a Józsi kocsmájába, felszed valami pasit, elmegy a lakására és lefekszik vele. Már nem tudom, mit csináljak. Semmi baj. Feküdjön nyugodtan, csukja be a szemét és lazítson. Ígyni. És most szépen lassan mondja el, pontosan hol is található ennek a Józsinak a kocsmája. Gele, Mondja, miért követ engem? az apám mindig azt mondta, ha hóban nem tudok tovább menni, egyszerűen kövessek egy hókotrógépet. Rendben, hölgyem. Az Aldi parkolójával végeztem, most jöhet velem a Lidlbe? Na, mi az? Nem mi az, hanem ki az, fiacskám? Jó ég, már megint egy tanárnő. Csak egyedül van itt, azért megtartsam a misét? Én nem vagyok nagyon okos, de ha kimegyek az olba és csak az egyik disznó jön a vájúhoz, azért megetetem azt az egyet is. Rendben, kezdjük. Kedves testvéreim, az ő világossága vezéreljen bennünket az élet útján. Az Úr legyen veletek, és a te lelkeddel. Emeljük föl szívünket, fölemeltük az Úr. Hát atyám, én nem vagyok egy okos ember, de azt tudom, hogy ha csak egy disznó jön a vájúhoz, azért nem adom neki az összes moslékot. Atyám, egy kis konyakot? Milyen magasan vagyunk? 10 000 méterre a földtől. Akkor sajnos nem lehet. Miért nem? Mert túl közel vagyok a főnökhöz. Állj! Fel a kezekkel! Le van tartóztatva! Elnézést, beszélni akarok azzal a betörővel, akit most kaptak el. Miért akar vele beszélni? Azért, mert hajnal 2-kor úgy osont be, hogy a feleségem nem ébredt fel. Érdekelne a technikája. Azt szeretném kérni, mivel a férjem súlyosan asztmás beteg, adjanak neki valami könnyebb munkát, ha már dolgoztatják itt a börtönben. Még ennél is könnyebbet? Talán a bélyegragasztás nem elég könnyű? Bélyeget ragaszt? Érdekes, nekem azt mondta, hogy alagutatás. Aztán vitte valamire a fiat Pesten? Meghiszem, azt nagyon értékes ember lett belőle. Hogyhogy? A pesti rendőrség 1 milliót kínál érte annak, aki a nyomára vezeti őket. Miért nem segített, amikor látta, hogy a gyilkos ki akarja lökni az anyósát az ablakon? Mert láttam, hogy egyedül is boldogul vele. Te miért kerültél sitre? Izgatásért. Szittam a rendszert. És te? Nyugtatásért. Azt mondtam, úgysem tart ez már sokáig.